mindenkinek, újra itt vagyok a 98 a negyedik résszel. Az előző videónak azért lett hamar vége, mert a bandikam 10 percet enged, és leállt. Elnézést. Igen. Na, és itt van velem Emoboy és Matesz 88. És... Hogy annyit mondasz, hogy Matesz. Vagy Matesz, jó. Hogy kell írni? Set home egybe vagy külön? Set home egybe. Oké. Elvileg a videókat úgy veszük fel, hogy egymás után ilyen 9 óra 4 perckor megy az negyedik. Első az mikor is ment? Ilyen fél... 6 óra. Dehogy is 6 órakor, fél 9-kor ennek a sorozatnak. Miért laggolok ennyire? Na, most már. Úgy... Én találtam vasat. Így elszaladtam mellette. Ugye lejjebb jöttem. Emoboy, te mit csinálsz ott? Lelőjem. Találtam még egyet. Még egy vasat. Na, hogy már több FPS. Azért minél többedik videó, annál szarabb lesz. Az rossz, akkor lehet, hogy vége a sorozatnak. Dehogy is, majd még holnap is veszünk fel. Hát most Holnap végig fogom csinálni, legalább 10 részt fel fogok veletek venni. Nem baj? De azért akarok mindig együtt. Találtam egy ládát, és találtam csomó dinnyemagot. Az jó, majd csinálom kertet. Oké. De komolyan egy csomó dinnyemagot, 9 dinnyemagot. Itt egy falusi zombi. Itt megölt egy zombi. Ki? Megölt egy zombi, nem? Nem, csak azt mondtam, Miért azt hittem, hogy megölt egy zombi. Akkor kiírtam volna. Van ám egy kenyér. Van ám egy kenyér. Kenyér. de figyelj, Creeper Ez ki? Nem. Remélem Na jó, nem vagy. valami nagy ember, aki beszakodni fog itt, nem mindegy. Nálam nem nagyobb, de megkreatíva meg. Na, most nem De egy milyen- kreatíva semmi. De Most, milyen nagy most ember figyeljünk, vagy? hogy ne legyen 10 perces a videó, mert oda se figyeltem, és 10 perc lett. Szerintetek hány perce Hát, mehet? 4? Igen, 4-kor ment, akkor megy egy olyan Felgyújtom. 2 perce. Ne gyújts föl, mert nincs értelme. Legyen látod. olyan 8 perces. 4-ig De fogom majd menni. akkor jobb, amúgy majd Tudod, hogy ilyenkor elszomorodnak az nézők? Tudod, hogy ilyenkor elszomorodnak a nézők? Van itt vas. Mit csinál? Mit csinálnak? Elszaporodnak? Vagy Elszomorodnak. elszomorodnak? Hülye. Elszaporodnak. Fede, vigyél már, öcsém! Igen, csak 10 Ilyen percet tudok fegyverek. ezzel a szarral felmenni. Na mindegy. Lávától laggolok. Banyász ki a vasat, Emoboy. Ó, itt még majd van a egy bánya. Akkor a sorozatnak az utolsó részén akkor én tudod mit fog csinálni? Bemegyek kreatív és szétjelentésem az egészet. Találtam egy De- kis redstone-t. De találtam aranyat. Már Bedrock közelébe vagyunk, már van redstone. Nem sokára Már megtaláljuk rég az első gyémántot. Én már rohadt mélyre mentem. Itt van egy kis vas. Találtam még egy ládat. Arany. Még több Hol találtam redstone. vasat? Van már 11 vasam. Nekem Most meg 60 28. FPS. Ja, jó most videózni. Na, Amúgy ez ez az jó kilépett. Yeah. Mi örömünkre. Mi uraljuk ezt a Minecraft szervert. Most jelenleg. Mondom, 14, olyan 12-kor leállítom majd 4 perc múlva. csak magat kevertem. Olyan hamar elmegy ez a 10 perc, nem? Hát, Észre se veszük, ezt már elment 10 perc. és leállítja magát. Ja, a szemétség. Mert nem vagyok beregisztrálva a Via Bandicamba. Nem is fog. Van 11 dinnye magam. Ezt elárulom a nézőknek. Flexen meg nem Jó. veszem, mert az lehet, hogy full, de az meg egy 5 perces videó, 4 GB majdnem. 3,95. Mi ez? Most hányan lépegetnek XD fel? kocka.
Azt hiszem az valahonnan ismerős, de annak kod CZK a neve. Honnan jöttünk le a vízen? Nem oboly, te tudod? Azt nem. Nem. Hát már rengeteg szenet bányáztam, unatkozom, hogy Van a chestbe az 64, meg 4. én szedek, mert a szénből sose elég, ahogy a kontrolltegon mondja. És ki is lépnek, ezek hülyék. Én is mondtam. Én följövök egy ilyen másik Már nem szedem ki, már unalmas. Eleve honnan jöttünk? Láva! Itt van a láva! Most az a Én nagy föltépézek. kérdés, hogy innen jöttünk, ez az. Én föltépézek. Jó, de azért... Föltépézek, mert ott van set home és vissza lejövök. Nekem is. Ne! Fölrobban! Találtam egy spawnnert. Milyen spawnert? Skeleton? Nem pók. Csontváz dungeon. Gumipók spawnert. Érted? Gumipók spawnert. Ja, mindjárt leállítom a Aj. videót. Ah, creeper! Tudjátok, hogy a régen a chest az egy blokknak számított, most már egy ilyen kis blokknak számít. Ja, én amúgy régen jobban szerettem, hogy Én meg az 1.3.1-en játszottam először. Ott is felvettem videót a smarag nyomában, az a neve. Én meg először az 1.4 pont valamivel játszottam. 1.4-en játszottál először? Hát az szar. Ja, nem játszott. Amúgy a Minecraft nem indult el a gépen, amúgy már az 1.8-al is játszottam volna. Szép. Akkor kezdődött ez a kajacsi, meg ez az XP. Ja. Az Édam még akkor is vett videót. Tudom, már 1.7.3-ban. Mit csináltál? Életem volt ilyen téren, életem volt! Ide tépézett hozzám a kutyám. És itt van. De most Jaj, azért mert robbasztottam egy kicsit, és látom megijedt. gratulálok neked. Ügyes vagy. Ugye nem, Nézd meg, van szín! Jó van, de ez be kéne ugye temetni. nem sérült meg semmi. Nem, a ház az kb. Egy blokkra a háztól robbant fel az utolsó blokk. Nem baj, itt lesz egy ilyen kis tér. Nem is baj. Én hazamegyek. Hoppá, mindjárt le kell állítanom. Állítsd le, és mondd. Következő rögtön. Én most videót veszek fel. És most ez miért van itt? Miért morog rád a kutyám? Mondd már el. Kire? Rád. Rám! Hogy mit tettem neki? Vagy nem tudom, valaki megütötte és azóta már morog mindenkire. Ne húzzátok meg azt a kart, ha élnek. Csinálok egy táblát, hogy ne húzd meg. Na, már leállítom. Sziasztok! Várjátok még, mindjárt. Akkor ez lett van a Oké, negyedik van már egy rész. vagy. Sziasztok! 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 Csöztök! Sziasztok! Kéne egy deszka.